helyi érték az országjához szomba délutánban. Mai második feladatunkban egy kerámia típus nevét keressük a segítséget itt élőben, a Peszkófer Ágnes, a tolnapolmányosztalétől hallják. Ennek a népcsoportnak Magyarországon letelepült közösségei a 16. század végétől foglalkoztak fehér, ommázas élénygyártásával. A magyar népi kerámiát nem csak újszerű formáikkal és díszítményeikkel gazdagították, de technikai újdonságaikkal is. Az alapszín a fehér, de van sárga vagy kék alapmáz is. Tolna városában él ennek a fazekas megmunkálási módnak az egyik legnagyobb hazai mestere. Milyen kerámiáról van szó? Valószínűleg minden tolnai polgár lelkét megmelengette, hogy a habány kerámia megfejtésére számtalan jelentkező akadt a Kossuth Rádió országjáró műsorában. Tolna megye három települése, Szekszárd és Kakas mellett a névadóváros is része volt az egésznapos műsorfolyamnak, melyben a települések megmutathatták az éteren keresztül mindazt, amit önmaguk értéknek gondolnak, és amivel ide csalogathatnák az országjáró turistákat. Én nagyon-nagyon régóta szeretném, hogy ez a műsor elkerüljön Tolnára is. Elég gyakran hallgatom a Kossuth Rádiót, főleg autóvezetés között, amikor az ember egyedül ül az autóba, akkor szívesebben hallgat talán valami beszélgetős műsort, és többször én is így tettem, hallgattam a Kossuth Rádió országjáró című műsorát, és azon gondolkodtam, hogy tudnánk mi ezt a műsort valahogy ide csábítani a városba, és néhány héttel ezelőtt egyszer csak kaptam egy e-mailt, hogy ez a műsor ez innen is sugározni fog. Úgyhogy nagyon boldogok voltunk, és a kollégáimmal készséggel segítettünk összeállítani azokat az érdekes dolgokat és érdekes embereket, akik megszólalnak majd a műsorban. Ilyen lehetőséget kihasználva minden érdekes embert a mikrofon elé csábítottak a tolnaiak, azokat, akik a település történetéről, hagyományairól, a Dunáról, a népi és iparművészeti különlegességekről tudnak beszélni. Ajánlottuk például a Versegi Ferit a habán kerámiájával, ajánlottuk a horvát családot a kékfestőműhelyjel, ajánlottuk a Barina Józsefet, aki a Kajakkenu Egyesület elnöke, és egyben a Tolnai Dunának a nagy-nagy ismerője. Ajánlottuk a Kalotás Csabát, aki egy országos és nemzetközi hírű természetfotós, és mindezek mellett biztosítottuk, vagy illetve elküldtük azokat a kiadványokat, amiket a városról az elmúlt egy néhány évben kiadtunk, és úgy tűnik, hogy hasznos volt a mi segítségünk, a mi ajánlásaink, illetve a maga a kiadvány, mert hogy ezek alapján állították össze azokat a kérdéseket és azokat a megjeleníteni kívánt embereket és épületeket, illetve a város életéről szóló dolgokat, amik végül is elhangzottak a műsorban. Ez egy remek lehetőség, én azt gondolom, hogy egy országos rádiócsatornában megjelenni az mindenképpen egy nagyon-nagyon jó lehetőség, és itt az is nagyon fontos, hogy tényleg azok az emberek, akik ezt a város, ezt a települést mozzanatait ismerik már régről, azok az emberek tudtak megszólalni. Tehát talán egy kicsit a hallgatók betekintést nyertek, mindazon túl, hogy mi van jelenleg a városban, talán azt is egy kicsit megérezték, hogy mi az, ami fontos a tolnaiaknak ebben a városban. Nekünk sem árulták el, hogy kik lesznek azok közül, akiket mi ajánlottunk, hogy kik lesznek azok, akiket megszólaltatnak. Kívülről hallgatva mindazt, amit az ember egyébként ismer, érdekes élmény, mondta a Peszhofer Ágnes. Mert sok mindent tudunk ugyan, de ilyenkor egészen másféle hatások érnek. Igyekeztek olyan dolgokat bemutatni, amik ha nem is egyedülállóak, de igen ritka dolgok, például a habán kerámia, tehát azért ezt nagyon kevesen űzik ezt a mesterséget ma Magyarországon. És a holtágrendszerünk is ugye a legnagyobb dunai holtágrendszer, tehát ez több mint 250 hektár van a város közigazgatási területén. Ez is egy egyedülálló érték. Tehát nekünk a mindennapjaink, és én azt gondolom, hogy az is fontos, hogy mi mit gondolunk a városról, de
az is nagyon érdekes, hogy mások mit gondolnak róla, és nagyon, nagyon érdekes nekem is egyébként az, hogy tanuljunk abból, amit mások szépnek és fontosnak tartanak ebben a városban. Éppen ez miatt például az utolsó könyvet, amit kiadtunk a településről, ezt úgy állítottuk össze, hogy nyilván a tartalmát, magát, azt mi adtuk hozzá. De azt, hogy milyen tematika szerint épüljön fel, és mi az, amit bemutassunk, azt nem mi mondtuk meg, mert mi tudjuk, hogy nekünk mi fontos, de ezt nem feltétlenül magunknak készítettük, mint ahogy ezt a rádióműsort sem, hanem azoknak, akik nem tolnaiak. Én azt gondolom, hogy a könyvben is, és most ebben a műsorban is sikerült egy kicsit felülről látni a várost, és remélem, hogy többen megszeretik, és többen el fognak látogatni a városba. Az elmúlt percekben Tolna polgármesterével, a Pászhofer Ágnessel beszélgettem.